Hát szevasztok! Üdv ennek a rövid trilógiának a harmadik, egyben befejező részében, ahol a nagy távra történő hosszú előkés féderezéshez szeretnék botokat mutatni nektek, segíteni abban, hogy melyiket válasszátok. És az eddigiekkel ellentétben most nagy hallal nyitjuk a filmet. Őszinte leszek, több mint egy órája itt vagyok. A stáb egy kicsit később jött, de direkt. A helyet ismervén tudom, hogy idő kell a halaknak, hogy összeálljanak ebben az 5 méter körüli vízben. 80 méteres távra vagyok beakasztva. És az etető bottal folyamatosan buflákoltam a helyet, amíg pakoláztam. Majd amikor az első bot elkészült, akkor bedobtam, összeraktam mellé a többit, néha beleeltettem az etető bottal, de nem volt kapásom, és mire úgy minden felállt, addigra pont lett egy, úgyhogy most úgy érzem, mintha nem is filmet forgatnánk, nem így szokott lenni. Ja, persze még elmehet, de talán nem. Ahogy az előző 2 epizódban is, úgy most is több botot szeretnék bemutatni nektek, a különböző árkategóriákat és a különböző teljesítménykategóriákat egyaránt. Egységesen 375-390-es botok lesznek ezek, és ahhoz, hogy nem maradjak le semmiről, a sor tetején lévőt, amire majd a film végén kerül sor, azt dobtam most be, amíg a többit kitettem, ezt a World Champion 390-est, de majd beszélünk róla, hogy oda kerül a sor. Amikor már azt hiszed, hogy megvan, akkor lefordul a feje. A következő kanyar, újabb esély. Nem érdemes sietni egyébként, főleg hosszú fárasztás után. Sokszor már olyan a seb, hogy könnyen kiakad a horog. A zsinort nem féltem, a botot nem féltem, a jobb karomat majd a forgatás végére, de azt igen, hogy kipattan a horog, és ezért nem érdemes sietni a száknál. Most viszont meg leszünk. Wow! Hát, úgy látom, kell gyártanunk nagyobb fejeket. Atyaisten, mivel nyitjuk a napot? Hát nem erre találtuk ki a versenycuccokat, de ha ilyen jön, ilyen jön. Spielberg biztos ügyelt volna, hogy úgy rakja le ezt, hogy ne árnyékolja le a hal fejét. Eddig már nem jutottam, kicsit korán vagyunk még, de én ennek is nagyon örülök. A leárnyékolt fejűnek is, majd mindjárt megmutatom szépen. Nézzétek, milyen halat sikerült fogni. Mindjárt a következő 20-30 percben majd azt is elmesélem, hogy hogyan. Gyönyörű bányatavi tükrös, érintetlen hal. Gyorsan vissza is teszem.
Na, akkor kezdődjék a film. Amint azt megbeszéltük, a harmadik rész a 60-tól 100 méterig terjedő távról fog szólni, azon belül is kizárólag a hosszú elők és féderezésről. Lehetne metodozni ezen a távon, hogy ne lehetne, 150 méterre is lehet metodozni, még bot is van nálam hozzá, csak én nem nagyon űzöm azt a sportágat. De ettől még baromi eredményes, és azt gondolom, hogy a finom szerelékes horgászat egyik megmentője a metodféder, nagyon örülök, hogy létezik, viszont én a hosszú előkés szakákban viselhetek címeres mezt a magyar válogatott büszke tagjaként, ezért minden energiámat erre fordítom a következő pár évben. A bot, amivel az előző halat fogtam, a World Champion 390, rajta azzal a nagy lonkásztorsóval, full monofillal, a 100 méterig használt felszerelés arzenálom teteje. Ennél erősebb bottal nem horgásznék ilyen távra, de ezt raktam össze először, ezt dobtam be, míg a többi pecát összeszereltem, és ezt tekert el a hal. De nem innen kezdeném a sort, hanem a legfinomabb végéről. Ez pedig nem más, mint a Racer sorozatból a 375 MQ, azaz egy 3 méter 75 cm hosszú médium kaliberű bot, ami remekül használható mind fonogzsinoros, mind pedig monofilzsinoros horgászathoz. Mivel a tavaszi keszeges versenyeken bőszen dobálgattunk 60-80 méterre, egy fonottas dobbal felszerelt teljes cucc van a kezemben, nem merem bent hagyni sokáig ott a halak között, mert ha ilyenek jönnek, mint az előző, akkor biztos, hogy semmi esélyem nincs megfogni vele, de azért egy pár dobás erejéig szeretném megmutatni, miért is szeretem ezt a botot nagyon. Minden botom 80 méterre van húzva, ezzel most nem raboltam az időtöket. Viszonylag egyenletes talajú ez a remek kis elhagyatott bányató, 5 méter körüli mélységgel, és én nem ismerek benne gödröket. Nem találtam még olyan meder alakulatot, amire nagyon figyelnem kéne. Ezen a stégen szoktam felkészülni, ugye a világtól elvonultan a nagy versenyekre, itt rakom össze általában a cuccom, és ezt a távot kényelmesen horgászom innen. Amint azt említettem, ezt a botot én elsősorban, vagy szinte kizárólag fonogzsinorral használom keszegezésre, távolsági keszegezésre. Ilyen távon a kosár szinte mindig window vagy nagyobb méretű bullet, és a dobás minden esetben szinte teljes erőből történik. Nem azért, hogy még messzebb menjen, hanem azért, hogy pontos legyen. És egy lágy bottal, mint amilyen ez a 375 MQ, nagyon fontos, hogy a dobás elején meglegyen a megfelelő direkt kontakt a szerelékkel, a kosárral, hogy meg tudjam tartani az irányt. Remélem érthetően át tudom adni ezt a szerintem nagyon fontos elemét a botválasztásnak, ugyanis a modern féderhorgászatban, főleg versenykörülmények között, és ilyen lehet egy jól telepített, frekventált vizen egy hétvégi horgászat is, mert minden oldalon ülni fog majd valaki. Szóval a konkurens körülmények között a legfontosabb ismérvek egyik a pontosság. És ezt bottal akkor tudjuk elérni, hogyha az történik a levegőben tőlünk 50-60-70 méterre is, amit mi kigondolunk a ládán. Ezért fontos, hogy egy viszonylag lágy bottal, direkt zsinorral, lehetőleg fonogzsinorral indítsam el a nagy erejű dobásokat. Talán a felvételeken is jól látszik, hogy ugyanez csak egy 40 grammos SS kis window kosár, de a bot karikába hajlik, amikor meghúzom. Mert túlhúzom. 80 méterre horgászom, de 100-ra dobok, és a végén tompítom az egészet azzal, ahogyan majd leteszem a vízre. Természetesen nem csak fonott főzsinórral használhatóak ezek a lágy karakterisztikájú, hosszabb féderbotok. Én azzal használom őket, mert amikor pontyozom és monofila főzsinorom, akkor más botot veszek általában kézbe. De hogyha ebben az 50-60-80 méteres távolságban szeretné valaki egy 20-as monofillal, fonott dobóelőkével, vagy egy vastagabb monofil dobóelőkével horgászni, tökéletes választás lehet. Arra, ahol most vagyunk itt a Jurassic World-be, a nagy halak között telefonottal nem alkalmas, ezért én most kiveszem, és mutatok helyette valami mást. A következő pálca a kezemben a belépő szintű versenybotunk erre a típusú horgászatra, nevezetesen a Dart Pro 375. Ebből csak egy dobósúly létezik, de azt úgy hangoltuk, hogy mind fonott, mind pedig monofil dobóelőkével ki lehessen vele dobni a világból.
Fonott dobóelőkével szereltem ezt a botot. Így az általam használt 50 g-os Window a 100 méteres távig is eldobható lenne, én most 80-ra horgászom. Ha tisztán monofillal dobunk, javaslom, hogy tegyünk hozzá monofill dobóelőkét, ekkor a táv némileg rövidül, szerintem a 60-80 méteres viszonylatban nagyon kényelmes lehet, ennél még akár nagyobb töltettel is. Segíti a monofill dobóelőke csomójának kifutását, hogy a viszonylag nagyméretű keverőgyűrű mellett a következő pár gyűrű is egy kicsit túlméretezett, aztán ez összemegy a spitz felé nyilván, hiszen mi nem igazán gyártunk durungbotokat versenycélra, de ez a keverőgyűrű, meg a második, harmadik gyűrű az, ami igazán számít a dobás szempontjából. Vegyes halas horgászatnál is jó társunk lehet a Dart Pro, de azért ez elsősorban pontra van kitalálva. Én azt gondolom, hogy keszegre van finomabb megoldás, a következő bot majd olyan lesz, ami arra is remekül bevethető. Ez egy pontyos bot, én azt javaslom, hogyha valaki olyan botot keres, amivel 60-80-100 méterre tud stabilan pontyozni, mondjuk metoddal, akkor nyúljon ehhez, mint belépő modellhez. A gyűrűzésnek, a bot karakterisztikájának és nyilván a fonott dobóelőkének köszönhetően ez a távolság meg se kottyan. Tehát lehet látni, hogy könnyedén oda lehet dobni a kosarat, pedig ez egy hosszú előkés cucc, és higgyétek el, nagyon nagy különbség van abban, hogy lifege egy 60-80 centi a végén egy kukoricával a kosár mögött, vagy egyben repül, mint ahogy a metod szerelék. Viszont nagyon úgy fest, hogy szétvertük az etetést azzal a nagy hallal. Egyrészt sokat esznek ezek a halak, és az a 2 doboz kukorica, ami eddig ma bement, az semmi. Másrészt ott a fárasztás elején nem is voltam teljesen észnél, ott hagytam egy kicsit vergődni a helyen. Azt hiszem, hogy itt az ideje, hogy újra feletessem a placot. Előtte kicserélem a botot, méghozzá a következőre, Hypernova 375, ami egy nagyon hasonló bot, mint a Dart, csak könnyebb, és egy kicsit könnyedebbre is van tervezve szándékosan. Ha megnézitek például a gyűrűit, lényegesen kisebbek, jobban tolerálja a fonoginoros pecát, és kevésbé a nagy bumszli monofill dobóelőke csomókat. Cserében nagyobb fárasztási élményt biztosít, és esélyt ad arra, hogy több számmal lemenjünk horogban. Ezt itt nem fogjuk elkövetni, csak esélyt ad rá. Az etető botom 80 méterre is ugyanaz, mint 60-ra, a kosár egy kicsit más, Window etetőkosarat használok. Alsó súlyossal is meg lehet dobni, csak nem olyan szép a locsanás, ezt majd később megmutatom, hogy miért érdekes. Fenéken nagyjából mindegy lenne. Gyorsan bedobom, ami még itt maradt, aztán ha jól látom, kevernünk is kell, legalább akkor látjátok majd, hogy mivel horgászom. Maradékot gyorsan eldobálom. Ezt a párdobást most leengedtem a fenékre, nem lesz ez mindig így, viszont amíg kutyulunk, úgyse nagyon fogunk horgászni, vagy legalábbis nem fogok intenzíven dobni, úgyhogy ez most nem gond. Last cast. Hypernovára is gyorsan teszek egy horgot, aztán egy kosarat. A szerelékről majd később lesz róla szó, csak ezt az etetés dolgot rendbe kell tegyük, mert szerintem ide kell muníció, és ha kifogy, akkor órákra is kiúszhatjuk magunkat a szaknévsorból. Nyilván ez nem cél. A kosár lemaradt.
40 grammos került fel, egy kisebb médium. Ezzel a bottal ez is bemegy oda, ahova az előzőekkel az 50 gramm. Kutyuljunk, aztán majd beszélünk a botokról utána. De én nem állok innen fel úgy, hogy ezt így hagyjam. Bocsánat. Szépen megjelölöm a zsinort. Kiakasztom a klipszet, és úgy teszem le, mert itt fogunk ólálkodni a láda mögött. Hát, ha megeszi addig. Egy szempillantás alatt kipakoltam, mint széltomi a főmenüben. Lesz is olyan finom a vége. Kezdem azzal, hogy ledarálok, leszecskázok egy doboz kukoricát. Ez azért fontos, mert simán szemes kajából túl sok fogyna, hogyha azzal zárnám a kosarat, és ez túl fehér foltot eredményezne a talajon. Ezt nem szeretnénk, úgyhogy vágott kukorica lesz az alapja. Ez a kis püré kapni fog egy kevés száraz kaját. Tényleg keveset, nem szeretnék etetőanyagot használni, az egész horgászatot a magokra hegyezném ki, ha csak lehet. Ez a száraz kaja, ez egy marékbig. Ezzel a tempóval mondjuk 3 hónapra elég, de tényleg egy marék. Majd látni fogjátok, hogy így is nagyon szépen felszívja a nedvességet a darált kukoricából. De a lényeg nem ez, hanem a magok, amiből egy kis vegyes gyümölcs mellett kukorica kender és nagyszemű kukorica mellett kell mondjuk legalább 2 doboz kukorica is, hiszen az lesz a horgon. Tehettem volna egy kicsit kisebb edénybe, akkor biztos nem tudnám elkeverni. Na, van tehát vegyes magunk, sok kukoricával, és egy kevés darált kukoricánk 3 deka kajával kb. És mutatom, hogy juttatom be. Az újraalapozás előtt kiveszem a botot, az később már nem mindig lesz így, de most szeretnék még leengedni pár kosarat a fenékre, ezért elfelejtettem visszaakasztani a klipszet. Ez majd jusson eszünkbe. Szóval az etetés lényegét a magok alkotják. Teljesen teletömöm velük a vindót, szinte alig hagyok egy kis részt. Azért nem nyomkodom meg jobban, hogy könnyen ürüljön. Azért nem teszek bele még többet. Ha beleülő speca lenne, akkor ez lehetne akár tisztán mag. Így viszont lezárom az ablakot ezzel a pempővel, és kb. Locsanásnál ki is megy majd a fele. A többit pedig leengedem az aljára. Nagyon fontos, hogy elmenjen a klipszig. Hogyha nem vagyunk ebben biztosak, akkor vagy váltsunk kosarat, vagy jöjjünk 5 méterre rövidebbre még az elején, mert amint azt az előbb mondtam, a cucc fele locsanásnál ürül ki a kosárból.
klipszet visszaakasztottam, és akkor a jól megetetett placra bedobok egy elles kosarat, és elmesélem, hogy mire jó a Hypernova. Ahogy azt a korábbi részekben is láthattátok, a Hypernovákra egyfajta Jolly Joker botként tekintek. Minden megoldható velük, annyira széles a szortiment, hogy található belőle. Kifejezetten fonoginoros, kifejezetten monofiles, keszeges, pontyos, rövidre, hosszúra, mindenhova. Nem a leghosszabb és legerősebb bot van nálam, hanem a 375-ös, hiszen létezik ebből 390-es pontyos verzió is. De ezzel nagyon kényelmes vagyok még ezen a távon, főleg így, hogy a 20-as monofil zsinór mellé egy 16-os fonott előkét kötöttem. Meg is mutatom nektek, hogy néznek ki ezek a szerelékek, mert az előbb említett két boton, a Darton és a Hypernován pont ugyanúgy szereltem. Mivel nagyon kevés kapás van, ez adódik abból, hogy egy természetes, nem telepített halban nem túl gazdag, de annál szebb környezetű vízen horgászom, ezért most már folyamatosan bent lesz egy botom, legalább egy botom, és minden mást úgy fogok közbe csinálni, hogy a spiccet is figyelem. Szóval, ahogy említettem, egy 20-as monofil főzsinórhoz egy sima uni to uni, tehát két egymásnak fordított uni kötéssel kötöm hozzá a fonott dobóelőkét. Érdemes megnézni, hogy mennyit. Hogyha a kezemben van a horog, az orsóval egy magasságban, akkor maximum egy-két tekerésnyi fonott marad a dobon. A fonott 16-os, erre kerül egy kapocs, én mindig matt-fekete kapcsot használok, többféle is jó lehet, én azért szeretem a gurujét, mert nincs kiálló része, tehát teljesen laposan hajlik be a kapocs a takart fém lap alá, és nincs olyan pöcök, ami belakadhatna a zsinór. Egy egyszerű, de annál nagyszerűbb kis apróság követi a kapcsot, amin a kosár fut. Ez a kis gumiharangos ütköző nem áll másból, mint egy darab 10-es környéki forgókapocsból, és egy arra méretezett gumiból, amit rá tudok húzni. Nem is az a fontos, hogy a forgót fedjem, hanem az, hogy a kosár ne üsse a csomót, hanem ezen a gumin álljon meg. Én ezt sokszor két gyöngyel oldom meg, majd mutatok arra is példát, de itt a legegyszerűbb eszköz a kezemben, egy ilyen kis Enzone kütyű, amiben pont annyi forgó található, ahány gumiharang. A kapocs aljába egy kb. 20 cm hosszúságú 8 cibrás fédergumi kerül, ennek a nyúlása nem túl nagy, kb. Dupla lehet, vannak ennél lágyabb gumik is, én nem szeretem őket, ki szereti a lágy gumikat, ugye. Szóval, hogy itt egy fédergumi van, a végén egy csomó, a csomóra pedig hurkolva az előke, rajta a horog, kevés dolog egyszerűbb ennél. Jól ismerem a helyet, és tudtam, hogy nem fogunk sok kapásból gazdálkodni. Nem ülnék sokat egy boton. Azért, hogy végigérünk majd a filmen, én lépnék a következőre, tök mindegy melyikkel fogunk majd halat. Amúgy is tiszta szösz a víz, és ilyenkor jó botot cserélni. Úgyhogy dobok még egyet, aztán mutatok egy teljesen más főzsinórral ellátott szereléket. Most már negyedórás dobással is érintetlenül veszem ki a csalit, úgyhogy lépek a következő botra, az előbb említett másmilyen zsinórozásúra. Ez pedig nem más, mint egy kis World Champion, egy 390-es kisdobósúlyú World Champion, ami egy 80 grammos, nagyon vékony blankot takar, az előző botokhoz képest lényegesen vékonyabb bottest van a kezemben, nyilván sokkal nagyobb árért cserébe, de olyan karakterisztikával, ami mindenre alkalmassá teszi, legalábbis 100 méteres távig biztosan. És azért, mert itt a bot nagyon sokat segít a dobásban, egy gerincesebb bottestről, egy a levegőt hasító vékony
pengéről beszélünk, ezért sem fonott, sem monofil dobóelőkét nem használok, teliben van rajta a 22-es monofil. Ennek nagy előnye leginkább a szösz miatt van jelen pillanatban, de amúgy sem rossz az, hogy egy csomómentes, akadálymentes, szabadfutású cucc van a kezünkben. Jóval hosszabb előkét tettem erre a cuccra, talán azért, mert azt az első halat, amit még a forgatás kezdetekor fogtam, azt nagyon hosszú előkével fogtam, és nagyon sokáig bent lévő dobással. Ez mind a kettő arra árulkodhat, hogy óvatosak a halak. Nincs intenzíven horgászva a tó, szerintem minden locsanás, minden buffanás, minden fenéken fekvő kosár zavaró lehet ebben a kristálytiszta vízben. Legyen az előke egy kicsit messzebb, megvárom, még egy picit kioldódik belőle a cucc, vagy úgy meglazul benne, húzok rajta egy tekerést, és úgy eltávolítom a kosarat a horoktól. Szóval a World Champion botok. Azt hiszem, hogy talán ez a legjobb versenyszériánk. Persze ott van a Continental, hoztam is magammal egy vadonatújat, amire nem biztos, hogy sor kerül ma még a filmben, egy 100 g-os Continentalt, de ezek azok a botok, amik a legfeszesebb, leggyorsabb, legjobb dobási karakterisztikával bíró botok az én eszem szerint. Az elejétől fogva mi tervezzük, dizájnoljuk őket, ne külső dizájnjegyekre gondoljatok, hanem a nyíltak hosszára, az orsótartó pozíciójára, a gyűrű kiosztásra, mindenre, ami a saját pecáinkhoz kellhet. Ezt a 80 g-os 390-es botot, vagy az előző filmben látott nagyobbik dobosúlyú 360-ast nyugodtan használhatjuk 40-50-60 g-os kosarakkal egy folyóvízi horgászatnál, egy kis dunai pecánál például, vagy állóvízen egészen eddig a 100 méteres távolságig. Amikor minden nemű dobóelőke nélkül tisztán egy 22-es monofil van egy boton, és ez a bot elég gerinces ahhoz, hogy azt a cuccot eldobja 80 méterre vagy még messzebb, akkor bizony az a főzsinór nagy terhelést kap. Ott, ahol a kosár találkozik a kis gumiharanggal, ott folyamatos tehernek van kitéve. Azt javaslom, hogy minden peca után kössünk újra belőle egy fél métert. Nem kell sokat, tényleg csak azt a legalját, hogy ne csattanjon, amikor majd legközelebb dobunk vele. Hát srácok, nagyon megszenvedem most a végét ennek a sztorinak, olyannyira, hogy gyakorlatilag lehetetlenné vált a horgászatom még ezzel a dobóelőke nélküli cuccal is. Megállt az a kevés szél, ami volt, és valahogy ide rendeződött a 10 hektár összes szöszellénk, és megmondom őszintén, nem bírok vele. Egy ideig jó volt, hogy letettem a spiccet dobás után rögtön a víz alá, de most már így 80 méterről ezzel a trükkel is annyit húzok magammal lefele, hogy amikor ki akarom venni, akkor elakadok. Márpedig két olyan bot van még hátra, amit monofil dobóelőkkével, annak megfelelő méretű csomóval szereltem, na az az, amivel most nem tudunk bedobni. És az igazság, hogy jó 2 órája beleúszásom se volt, viszont meg szeretném nektek mutatni a 390-es botokat is itt, ebben a pecában, úgyhogy egy korábbi filmhez hasonlóan én visszajövök. Rászánunk még egy fél napot. Folytköv! Mondanám, hogy szerencsés vagyok a forgatásokon, de nem érzem így. Eldöntöttük, hogy visszajövünk. Nem tudok dobni a szösztől, és a dobóelőkés nagybotokat végképp nem tudom megmutatni. Elkezdtem összepakolni erre. Eltekerte. Megpróbálom megfogni, aztán visszajönni. Korábbi filmekben említettem, hogy nyitott visszaforgásgátlóval szeretek fárasztani. Ez így van, de 10 kg fölötti halaknál nem így van.
legalábbis annyira rohan, olyan sokat megy, hogy sokszor érzem úgy, hogy útban vannak az ujjaim. Ezért megbízható fékrendszerű orsót választhatok nagy halakhoz. Most, hogy az első pár kirohanás megvolt, könnyebb dolgom van, viszont a legnehezebb rész még hátra van szerintem, amikor mindaz a mennyiségű szösz, amit ez a dög összeszedett így futtában, az egyszerre megérkezik majd a svízgyűrűhöz. Jelen körülmények között azért van bármi esélyem arra, hogy megfogjam ezt a halat, mert ez egy dobóelőke nélküli monofilos cucc. De így is ez vár rám a fárasztás hátralevő részében. Ő nyert. Találkozunk nem sokára. Háló srácok, üdv újra a fedélzeten, vagyis inkább a stégen. Ahogy ígértem, visszajöttem, pár nap telt csak el, a szöszhelyzet érdemben nem változott, viszont a szélirány igen. Kicsit szelesebb napunk van, oldalról fúj, elviszi előlem, jelen pillanatban tök jó horgászható a plac, és adós vagyok még 2 bottal, méghozzá a nagy ágyúkkal, a 390-esekkel, amire ezt a 60-100 métert, jelen esetben 80 méteres távot tök jó meg lehet horgászni. Racer 390 PQ van a kezemben, méghozzá monofil zsinórral, monofil főzsinórral és monofil dobóelőkével. A főzsinór 20-as, a dobóelőke pedig 35-ös. A lényeg, hogy el tudjak dobni kényelmesen erre a távra, és hogyha akasztok valamit, akkor legbátrabban fáraszthassam. Ha emlékeztek a film legelején arra szép nagy hosszú tükrösre és a fárasztására, akkor megmaradhatott, hogy a World Champion 390, a pontyos, 120 g-os, mennyire másként görbült a hal alatt, mint ez a Racer. Biztos, hogy a... Jó reggelt! Olyan szépen kijött már féltávra. Szóval biztos, hogy azzal a bottal könnyebb dobni, mint a Racerrel, nagy távot, 100 plusz például. Itt még úgy meg vagyunk, 80 méteren mindkettővel, de hogy harat fárasztani a lágyabb karakterisztikával finomabban lehet, ami leginkább horogméretben érdekes, az biztos. Most nem kicsi a horgom, de lehetne kicsi a horgom, és egy hét múlva Litvániában kell előadnunk egy hasonló pecát, nem pontyokra, de 2-2,5 kilós dévérekre, brutál 100 g-os vagy 150 g-os sodrásban, és ott a World Champion bothoz azért nem nyúlnék első körben, mert szeretném, hogy meglegyen a hal egy 16-os vagy 14-es horoggal. Ez egy nagy különbség. 2 ugyanazon gyártótól származó, de teljesen más karakterisztikájú 390-es bot esetében. Amikor botot választhatok, fontos, hogy figyeljetek erre, hogy mi az elsődleges prioritás. Hogyha dobás, akkor lehet a bot keményebb. Akkor sem mindegy, hogy mennyire durunk, de lehet a bot keményebb. Ha az, hogy lemenj kis horogra, és majdnem azt mondom, hogy élvezd a halfárasztást, de ez nem szép, mert a másikkal is tök élvezetes a halfárasztás. De hogyha az a cél, hogy lemenj kis horogra, és a kevés megakasztott halból nagyobb eséllyel jöjjön ki, akkor a lágyabb irányba kell egy kicsit elmenni. A cuccom ugyanaz, a táv ugyanaz, át se húztam a botokat. A kukorica és a maréketetőanyag az ugyanaz. Az időjárás viszont nagyon más. Ha emlékeztek, szikrázó napsütés volt, mindenhol fent ugrált a tetején. Most borús idő van, kicsit szelesebb,
Nem szözt húzok a zsinoron, hanem ilyen összeszedett vagdalt hínárt, de a halak lent vannak, és ez egy nagy különbség egy bányatavon. Majdnem azt mondom, hogy ezt nem te döntöd el. Tehát lehet itt bármilyen etetéssel próbálkozni, hogyha ők nem mennek le, akkor marad a 4 méteres előke meg az igrig. Az nálam nem lesz. De ha lemennek, akkor ez így nagyon jó. Mivel első nap alig akasztottam halat, most nagyon óvatos vagyok. Elsuhant ez a negyed óra, de nem bánom, most már itt van part közelben, és a jó oldalon van. Ha emlékeztek, úgy lett vége a sztorinak múlt héten, hogy ott összeszedte az akadót, van egy akadó tőlünk jobbra. Itt békében vagyunk, hasonló dinamikájú hal, mint a múltkori. Nagy tükrös, és beveszi a kanyart. Tanultam a múltkoriból, hoztam egy nagyobb fejet, csak átbírjam emelni. Na, gyere! Így. Ág is vagy. De szép. Gyorsan visszadobom, hát ha többen voltak, így 20 perc után még lehet ott valaki. Szóval gyorsan visszadobom, és utána elmondom, hogy mire gondoltam a botok közötti különbségként, kézbe véve a World Champion 390-est is. Viszont miatt a másik botra térnék, gyorsan dobok párat az etetővel. Ezt versenyen nem tehetném meg, de ez most nem verseny, és nagyon sok idő kimaradt. Jó ideje nem etettem már előtte, meg nyilván közbe se, fárasztás közbe se, úgyhogy 2-3 kosárral szétcsapok a tetején. Az nem zavarja 5 méter mérén a fenéken lévő alatt, ebben szentül hiszek, sőt az a fajta hullás, amit a szemek úgy produkálnak, hogyha a víz tetején vannak szétcsapva, az jobb is szerintem, mint a leengedett kosár. Mondanám, hogy sikerült telibe rátennem a bent lévő cuccra, de nem. Itt a 80 méter és a halál közt nekem pár méter már pontos, biztos van, aki ezzel nem így van, de szerencsére maga a hal majdnem 1 méter, úgyhogy én ezen nem akadok fenn, ti se tegyétek. Első látásra a két bot baromira egyformának tűnhet. Ha egyforma színűre festettük volna, akkor még második látásra is. Pedig hatalmas köztük a különbség. Ugyanis a World Champion egészen más kategóriájú anyagból készül, nevezzük
tonnának azt a mértékegységet, amiben a karbon préselhetőségét mérik. Ez egy magasabb tonnájú karbonból készül, mindkét bot alapanyagát ugyanaz a japán karbonbeszállító szállítja, ahogyan a horgászbotok zömének egyébként a világon. Viszont nagyon nem mindegy, hogy milyen minőségű ez a pripek, amiből a bot készül. A World Champion esetében egy vastagabb falú, erősebb blankot tudtunk létrehozni úgy, hogy a bot első felének bármely ponton megmért átmérője ne nőjön meg a részerhez képest. Ennek a drágább anyagnak, a vastagabb falnak az igazi eredménye az, hogy egy pontosabb, erősebb botot kapunk dobáshoz, és a tervezés közben a lehető legkevesebb kompromisszumot hozhatjuk meg a halfárasztást illetően. Egyébként kézbe véve azt látjuk, hogy a két blank ugyanolyan hosszú, az orsótartó pozíciók megegyeznek, tehát a nyélhossz is ugyanolyan. A keverőgyűrű mérete sem változik, sőt a második, harmadik, negyedik gyűrű mérete is ugyanakkora, csak a részernél hamarabb jönnek el ezek a gyűrűk, hiszen egy gyűrűvel többet tartalmaz a bottest a spiccig. Ennek köszönhetően szebben tudja átadni az erőt, és lágyabb, kicsit parabolább a fárasztási akciója. A bot alapanyagán kívül a legnagyobb különbség a két bot között a spicceiben rejlik. A Racer PQ-ban a világ féderbotjainak 99%-ához hasonlóan tömör, csúcsminőségű, de tömör agyagú spiccek vannak, még a World Championokban ettől a mérettől felfelé, tehát a 120 g-os botoktól felfelé már kizárólag csőspicc található. Ez dobásban hatalmas különbség. Lehet, hogy nem hajlik olyan szépen és nem olyan szofisztikáltan jelzi a bodorka kapását egy szem ragasztott bábon, de nem is arra van a bot. Szeretnék mutatni nektek egy apró trükköt, hogy ne csak botokról legyen szó ebben a filmben. Nevezetesen azt, hogy egy átlag 5-6 méter mély bányatavon hogyan tudtok játszani a távolsággal, anélkül, hogy sérüljön a pontosság. Eddig, ha egy jól sikerült dobást letettem a vízre, próbáltam a botot ugyanott megfogni, és ugyanúgy letenni pontosan egy helyre a kosarakat. Ilyenkor az orsón lévő jelölés a felkapó kartól 20 centire fixen megáll, és amikor leértem, felvettem a maradék zsinórhasat. Ha azt szeretnénk, hogy egy pár méterre beljebb randoljon a kosarunk, szépen vonalban, anélkül, hogy el kelljen állítanunk a távolságot, akkor egy nagyon egyszerű trükkhöz folyamodhatunk. A kosár vizet érésekor azonnal kipöccintem a zsinórklippet, és a kosaram onnantól fogva függőlegesen süllyed, amivel nyerünk 2-3 métert. Mutatom, mire gondolok. Szinte bármeddig kiengedhetjük a zsinort, persze amikor már leért a kosár, akkor nincs értelme tovább. Én a spiccig jutottam most el, az azt jelenti, hogy nagyjából 3 méter 20-szal vagyok beljebb, mint ahogy eddig horgáztam. A legjobb módszer egyébként nem teljesen leengedni a kosarat így zuhanva, hanem megfogni valahol a felénél. Ilyenkor nem 3 méterrel kerül beljebb az ember, csak mondjuk 2-vel, viszont a vízbe érkezéskor a kosárhullás és a csali elhelyezkedése sokkal szebb, mint amikor darab kőként esik le a talajra. Azt gondolom, hogy ennek egy iskola példája volt Odivelasban tavaly a Féder klubon, ahol 10-es vízben horgáztunk, és 5-6-7 méteren kezdtük el megfogdosni a behulló kosarat, a kinyitott klipszből a behulló kosarat, hogy a végén teríteni tudjuk a ragasztó csontisetetésen a csimbók csontit. Nagyon jó peca volt, és így horgáztunk rá végig. Na, de nem is töltenék sok időt a World Champion, hiszen ezzel fogtuk az első halat a film elején, meg amúgy is ezt már 1000 éve ismeritek, hanem megszerelném én azt, ami még nincs is. A következő generációs Continentált, a Continental XR-t, ami szerintem a világ legjobb botja erre a távolságra. Ezt a botot a Daiwa gyártja nekünk Skóciában. Értelemszerűen egy használt autó árába kerül, de itt tart most a technológia, itt tart most a tudomány a tekintetben, hogy hogyan ötvözzük a dobási képességeket a fárasztási képességekkel. 3 méretben létezik a bot, 360, 375 és 390-es hosszban, jellemzően 100 g környéki dobóssúllyal. Az utolsó, már végleges kozmetikával ellátott tesztbotok érkeztek most meg, ebből lesz a jövő Continentalja.
Amikor egy Forma 1-es autót megpróbálnak úgy belőni, hogy gyors legyen az egyenesben, mint a villám, de maradjon a kanyarban és leszorító elő, akkor küzdenek ilyesmivel a mérnökök, persze ők sokkal magasabb szinten, de az angolok ebben baromi jók. Nem csak a Continental botoknál, minden más Daiwa UK botnál. Én bízom bennük, követem az általuk diktált tempót, aztán próbálom egy kicsit a magam szájíze szerint finomítani azt, amit egyébként az angol katalógusokban is megtaláltok. Az egyszerűség kedvéért csak átkötöttem a 390-es Racer PQ-nak a dobóelőkéjét és cuccát. Ez volt az az orsa, amivel elvesztettem múltkor, úgymond a szünetben azt az utolsó halat, úgyhogy be is dobom rögtön. Aztán mesélek róla egy kicsit. Ha egy botra kéne ráböknöm, hogy na ez erre a pecára van, akkor nyilván ez lenne az. De amint említettem, ennek ára van, a legmodernebb, legfejlettebb anyagokat használjuk. Stucnis rögzítéssel találkoznak a bottagok, ami azt eredményezi, hogy sokkal direktebb kónusz marad a nyíltag és a középső tag között, tehát nem egy vékonyabb tagot dugok egy vastagabbba, mint a rögzítések 90%-ánál, hanem a pergetőbotokhoz hasonlóan közé épül egy stucni, ami lehetővé teszi, hogy itt megmaradjon a vastagabb lankot, pedig már a vékonyabbal folytassuk. De ezek csak tényleg apróságok, a lényeg az olyan kis részletekben rejlik, melyekhez megvallom őszintén én sem értek. Ehhez vannak a mérnökök, általában Japánban, valamennyire Skóciában, és jönnek a minták, és mi csak finomítunk rajtuk, de van, hogy évekig az előző Continental szériát azt 3 vagy 4 éven át csináltuk, mire bot lett belőle. Ez már egy kicsit gyorsabb volt, mert tudtuk, hogy mire építkezzünk. De ebből a 100 grammosból nem lesz kicsi. Csak ehhez a nagy távú horgászathoz, csak az erős dobásokhoz készítünk botot 360, 375 és 390-es hozban. Ezek lesznek az én versenybotjaim a következő 5-10 évre. Azt gondolom, hogy nehéz lesz őket letenni. Pedig ez hal volt. Biztos, hogy nagy hal, az egyértelmű, nem is nagyon van itt kicsi. De egy kicsit olyan
furán viselkedik. Az elején végig oldalra ment, stabilan, lassan, most meg csak forgolódik, mint egy méteres csuka. Nyilván nem méteres csuka, de fura a hal. Lehet, hogy nem számít. Megvan a turpisság szerintem. A kosaram felcsúszott a dobóelőke csomójáig. Jó lesz lerázni, mert különben nincs szákolás. Neki már vannak pikkeljei, de ugyanolyan nyurga testű, mint az előző halak. Ez van, amikor nem tápos csirkék laknak egy tavat. Itt nem etett senki. Nem kisebb, mint az előzőek, pedig azt hittem. Azt hiszem, ez a még nem is létező bottal fogott óriás méltó búcsú ettől a 3 epizódtól. A célom az volt, hogy felsoroljam azokat a szempontokat, amik alapján botot érdemes választani. Aztán lett belőle egy-két jó peca is. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és ugyan még nem tudom, hogy miről fog szólni a következő mozi, de majd gyertek oda is. Sziasztok!